Nemrég készítettem egy videót, amiben nem én szerepeltem, és ezt meglepően kevesen vették észre. Nem csak, hogy egy AI avatar beszélt helyettem, de a vágást, a vágóképeket, hangeffekteket, zenét, feliratot szinte végig gépek rakták össze. Arra voltam kíváncsi, hogy hol tart ma az AI alapú videóvágás, úgyhogy fogtam magam és építettem egy majdnem teljesen automata rendszert, aztán rábíztam a videós utómunkát. Az eredmény elég vegyes lett, és bevallom, hogy helyenként kicsit ijesztő is. Megmutatom, hogy mi volt az, ami ma már tényleg jól működik, és hol van látványosan kudarcot a gép. Ez egy kísérleti projekt volt nálam, úgyhogy nem csak a sikerekről, de a pofára esésekről is be fogok számolni. A legérdekesebb része pedig csak a végén jön, szóval bírt ki addig. A célom teljesen egyszerű volt, meg akartam nézni, hogy képesek vagyunk-e ma egy beszélő fejes YouTube videót teljes egészében mesterséges intelligenciával elkészíteni, vagy nyersanyagból szinte gombnyomásra kész videót csinálni a vágással, a bakik kiszedésével, vágóképekkel, effektekkel, zenével, úgy, hogy a nézőnek lehetőleg fel se tűnjön, hogy a gép dolgozott a háttérben. Kíméletlenül teszteltem mindent, a felhős modelleket és a saját gépen futó ingyenes programokat is, úgyhogy nézzük meg szépen sorban a tévutakkal együtt. Kezdjük az elején, mert hogy ugye minden videóhoz kell egy forgatókönyv. Hogyha nem én írom a forgatókönyvet, akkor egy testre szabott asszisztenst hívok segítségül, méghozzá egy Gemini Custom Gem-et. Ez a Custom Gem tudja, hogy kell felépülni egy videónak. Honnan? Végeztem egy kutatást szintén mesterséges intelligenciával, ami összegyűjtötte ezeket a formulákat. Emellett pedig a tudásbázisába betöltöttem a könyvemet, prezentációmat, segédanyagomat, így a szöveg az én hangomon tudott megszólalni a saját gondolataim alapján. Hogyha érdekel, hogy kell egyébként egy ilyet elkészíteni, akkor kommentált, hogy Vágási Feri, és elküldöm. Most tényleg én beszélek hozzá, de a Dreamworld fotó csatornámon ezt a videómat egy digitális avatarral csináltam. A tervem az volt, hogy a Gemini Gem által készített szöveg alapján lesz az egész, de a hangom generálásával valahogy sem a HeyGen, sem az Eleven Labs nem boldogult. Úgyhogy inkább maradtam a saját valódi hangomnál, azaz felolvastam a szöveget, és igazából ez az egyetlen úgymond igazi dolog ebben a videóban. A felolvasott szöveget egy kicsit feszesebbre igazítottam a Descript-tel, ami azt jelenti, hogy a hosszabb szüneteket és elrontott mondatokat automatikusan kivette, a tempón pedig körülbelül egy 10%-ot gyorsítottam. Magát a beszélő fejet egy HeyGen 5-ös avatar adta, ami a tisztított audio alapján jött létre. Meglepően jó eredményt adott egyébként, és hát tényleg elég hasonlóan beszélek. Igen, igazából én magam is olyan vagyok, mint egy AI avatar. De ha közelebbről nézed, akkor kibuknak a hibák. Néha megjelent például egyik vagy másik kezemen karikagyűrű, vagy a fogaim időnként fura formát öltöttek, és még az is előfordult, hogy vágtam valamilyen fura arcot akaratlanul úgymond, vagy elnéztem a kamerából, de ezeket a részeket igyekeztem letakarni vágóképekkel a kész videóban. Ez volt az avataros út, de mi van akkor, hogyha te nyersanyagból szeretnél dolgozni, akkor igazából más problémák jönnek elő, és még egy elég nagy pénznyelő is lehet az egész. Minden beszélő fejes vágás ugyanott kezdődik, hogy meg kell tisztítani a felvételt, ki kell vágni a csendeket, a tévesztéseket, az őzéseket. Erre a Descript-et használom, ami leírat alapján vág. Van benne egy olyan funkció, ami gyakorlatilag egy kattintásra kiveszi a rontásokat, a töltelékszavakat, a hosszabb csendeket. Megpróbáltam egyébként a csetes asszisztensére, az Underlordra is rábízni ezt a feladatot. Ez az ágens egyébként API-n keresztül is hívható, tehát mondjuk a Claude felületéről tudnád intézni ezt az egész Descript-es tisztító folyamatot. De valójában ez az egész egy picit úgy működik, mint a szerencsejáték, hogyha kétszer lefuttatod ugyanazt az utasítást, akkor két különböző vágást fogsz kapni, azaz ezek a modellek sem determinisztikusak. Előfordul az is, hogy belevág mondjuk a szövegbe, vagy túl sok szünetet hagy rajta, és ezért igazából azért a hangsáv alapján érdemes megnézned és hozzáigazítanod a szövegethez. És most jön az igazi fájdalmas rész. Ez a rendszer AI kreditekkel megy, és egyetlen automata futás 40-100 kredit között égetett el. Mondjuk ebben voltak a klippek közébe helyezett átmenetek, transitionok is,
a nyers vágások elfedésére. És ugye a hibás futásokért is, ami azért időnként előfordult, zokszó nélkül levonta a krediteket. Úgyhogy ezt nyugodtan kijelenthetjük, hogy ott még azért nem tartunk, hogy egyetlen utasításra egy tökéletesen megvágott videód legyen, még ha az alatt csak a sima beszélő fejet értjük is. Sokat fejlődött, de az emberi kéz nélkül még valahogy nem az igazi. Kitaláltam egyébként egy másik megoldást is, ami egy parancsoros program, saját gépen fut, és így 0 kreditbe kerül. Ez is leírat alapján vág, de messze nem adott olyan eredményt, mint az erre szakosodott Descript. A videó elején és végén lévő csendeket egyébként viszonylag megbízhatóan levágta, de a finom beszédritmusra teljesen alkalmatlan volt, és eléggé így agresszíven ragasztotta össze a szavakat, szóval ezt az irányt egyelőre elengedtem. Összeállt a tisztított beszélő fejes videó, de ugye most jön a neheze, hogy fel kéne díszíteni. Hogyha a videód vizuálisan statikus, akkor a nézők megunják és bezárják, úgyhogy neked külön pacsi, hogy még mindig nézed ezt a videót. Kell a szemnek a változatosság, a vágóképek, a matricák, illusztrációk, avagy bírollok. Az AI azt ígéri, hogy megérti a tartalmat, és magától beilleszti a megfelelő vágóképet. Gondoltam, hogy kipróbálom ezt a saját anyagaimmal. Ehhez egyébként a 12 Labs megoldását használtam, amit a Claude Code épített fel a gépemen. A GitHubon rengeteg nyilvános repó van, kész megoldásokkal. Igazából, ha átküldöd a Claude Code-nak ezt a linket, megkérdezed tőle, hogy hogyan lehetne neked is ilyen, akkor felteszi a gépedre, és mindent megcsinál neked, és már csak használnod kell. Téged legfeljebb ott von be, ahol nagyon muszáj, hogyha regisztrálni kell egy weboldalra, vagy generálni kell egy API kulcsot. Összegyűjtöttem a vágókép gyűjteményemet egy mappába, és megadtam ennek az okos keresőnek, hogy kategorizálja a tartalmaimat. A gép ugye felismeri, hogyha egy klippen mondjuk kávé van, vagy valaki gépel, vagy valaki fényképezőgépet tart a kezében. És a saját fotóimat is elláttam egy ilyen hasonló lokálisan futó felismerő rendszerrel, ami nem más, mint a Clip. A terv az volt, hogy így majd automatikusan tud keresni megfelelő vágóképet, és hogyha nem talál az adott videóhoz, akkor majd tovább megy egy ingyenes stock adatbázisra, Pexelsre. A matricákat pedig ott keressük, ahol az igazi fészkük van, a GIF-in. Papíron ez ugye zseniálisan hangzik, viszont a valóság az eggyel árnyaltabb. Volt egy olyan mondatom, hogy cseréld le a frusztrációt magabiztosságra, ahol a gép úgy döntött, hogy erre a gondolatra egy ilyen animált zöldellő növényt tesz be, és ez lenne ennek a legjobb vizuális megjelenítése, nyilván teljesen értelmetlen lett. Szóval ezt a lépést ma még nem lehet teljesen megspórolni, nincs olyan gomb, ami megérti a történet teljes mélységét. A gép felismer egy tárgyat, de nem feltétlenül tudja, hogy milyen jelentést hordoz az a beszédben, vagy nem jó képeket társít hozzá. A keresést rá lehet bízni, de a végső választást ma még sokszor inkább neked kell megtenned. És most jön az igazi lényeg, hogy lesz ebből a sok különálló cuccból egy kész videó. Felsoroltam egy csomó eszközt, a Gemini Custom Gem-et a szöveghez, a HeyGent az avatarhoz, a Descriptet a vágáshoz, az okos keresőket a vágóképekhez. Mindegyik gyárt egy darabkát, egy videót, egy képet, egy hangsávot, de ezek önmagukban még nem alkotnak egy filmet. Kell egy központi idővonal, ahol minden összeáll, pontos időzítésekkel, átmenetekkel, grafikával, zenével, felirattal, és itt szoktak elvérezni azok a csodaprogramok, amik egy gombnyomásra ígérnek kész megoldást. Aki ezt állítja, az hazudik neked. Én a Remotion-t használtam egyébként, amit szintén a Claude Code épített fel nekem. Ez egy programozható videós környezet, itt nincsen egér, meg idővonal, ahol te pakolgatod a különböző sávokra a dolgokat. A videó szerkezetét kód írja le. Ez persze nem neked kell megírni, hanem a Claude Code teszi meg helyetted, az általad megadott szempontok alapján. Itt olyanokra érdemes gondolni, hogy milyen időközönként legyen valamilyen változás a videóban, milyen jellegű grafikákat szeretnél, ezeket a szabályszerűségeket meghatározhatod. És persze azt is, hogy ettől eddig fusson valamilyen klip, alatta milyen hangerőn szóljon a zene, vagy a hangeffekt, vagy milyen grafika jelenjen meg. Pixel pontos egyébként a dolog, és a sablon teljesen újra használható. A csavar mégis az, hogy neked ezt nem feltétlenül kell megmondanod, mint a hagyományos videóvágásnál, hogy pontosan mi hol legyen a videóban, hanem igazából használsz egy leíratot, ami alapján az AI megtudja a videó tartalmát.
A Claude Code készített nekem egy olyan lokális alkalmazást, ami ezt az egészet helyben megcsinálja. A videóból kinyer egy kisméretű hangsávot, és azt elküldi a Whispernek API-on keresztül. A leíratot így automatikusan ki tudjuk nyerni a videóból, és ez alapján készít egy tervet, hogy hova milyen elem kerüljön. Majd pedig, ha elfogadtam ezt a tervet, akkor legenerálja az egész videót. A beszélő fej a fősávra kerül, a vágóképek a kimondott szavak időbélyegeire, a zene alulra, a felirat felülre. Egy előnézeti ablakban meg rögtön látom, hogy mit változtat egy-egy paraméter, és innentől már sokkal könnyebben bele tudok szólni abba, hogy mi hogy legyen, hogyha nem vagyok elégedett az eredménnyel. A grafikát és a feliratokat egyébként a ChatGPT tervezte. Odaadtam neki a márkám arculatát, a színkódokat, betűtípusokat, és kértem tőle fejezetkártyákat, üzenetbuborékokat, animált infósávokat. Szép terveket adott néhány próbálkozás után, amiket a Claude azonnal működő sablonokká alakított. Ezek most egy könyvtárban vannak a gépemen, és teljes mértékben újra hasznosíthatók, tehát egy következő videónál már templétként lehetséges ezeket használni, és nem kell újra kitalálni a dizájnt. A zenét is az AI-ra bíztam egyébként, konkrétan a Google Lyriára. A Claude Code leírat alapján megadja a hangulatot, kapok egy 3 perces szerzői jogoktól mentes zenét, és ezeket a Claude Code elvégzi, tehát nekem nem kell megnyitnom semmilyen felületet hozzá. Hangeffektek terén szintén érdekes tanulság jött szembe. Eredetileg az volt a tervem, hogy a Freesound nevű ingyenes hangkönyvtár internetes felületéről majd a Claude automatikusan keres kulcsszavak alapján, és bepakolja a megfelelő pop, whoosh, kattanás effekteket a videó idővonalára. Gyakorlatban viszont hamar kiderült, hogy egy saját kézzel összeválogatott hangeffekt könyvtár sokkal használhatóbbnak bizonyul, és ezeket egyébként standarden hozzá lehet rendelni a motion graphics elemekhez, hogyha például van egy fejezetnyitó, vagy beúszik egy ilyen alsó harmadba egy névinsert. Itt ugyanis a kiszámíthatóság számít, meg a márka konzisztencia. Hogyha minden videóm ugyanazokat az elemeket használja, beleértve a hangeffekteket is, az egy egységes, felismerhető hangzásvilágot ad. Ráadásul ugye a Remotion sablonjaiban ezeket el lehet menteni, tehát nem csak ezeket a grafikus elemeket, hanem a hozzájuk tartozó alapértelmezett hangeffekteket is. Van egy terület, ahol az AI döbbenetesen jó egyébként, és ez az ingyenes feliratozás. Szóval igazából nincsen szükséged sem CapCut-ra, vagy Vidre, vagy egyéb programokra ahhoz, hogy feliratot tegyél a videóidra, amik ilyen szókövetőek. Átálltam egy olyan programra, ami a saját gépemen fut, így a felvételeim nem is kell, hogy kimenjenek semmilyen szerverre. Egy 20 másodperces videót olyan 2-3 perc alatt ír át, tehát nem túl gyors. Egy hosszabb videónál még mindig biztosan jobban megéri API-t használni, de igazából, amikor dolgozol egy videón, akkor ez a néhány perc nem számít, amíg legenerálja a feliratokat. És ettől ugye pörgős feliratok lesznek, ahol a szöveg a kimondott szó ütemére vált. És az is nagyon jó ebben, hogy tudsz hozzá egy saját szótárt készíteni, tehát nem fogja mondjuk mindig félre hallani a brand nevedet. Szóval létezik-e az, hogy gombnyomásra kész videó? Hát nem igazán. De az igen, hogy én tudom, hogy milyen videót szeretnék, és az AI pillanatok alatt megírja hozzá a technikai hátteret, amit utána én mondjuk finom hangolhatok. Szóval a kérdés tényleg vége a videó szakmának? Határozottan nem. De a játékszabályok örökre megváltoztak, és még további fejlődésre számíthatunk ebben. Szóval, hogyha mondjuk te vágó vagy, akinek a munkája annyiból áll, hogy kivágja a csendeket, és sablonos vágóképeket és motion graphics-eket pakol egymás után, akkor ez elég rossz hír, mert az AI már most gyorsabb nálad, és könnyen a helyedre fog lépni. De van egy fal, ami előtt a gép tanácstalanul áll, ez pedig a valódi történetmesélés, az érzelmi ív, a dramaturgia. Egy gép nem érzi úgy igazán a kontextust, hidegen hagyja a humor, és nem tud emberi megérzésből vágási döntéseket hozni, és egy érzelemmel teli filmet felépíteni. Az olyan dolgok, amiket mondtam például a növényes matricáról, szerintem elég jól mutatja, hogy hol van a határ. A gép látja a szavakat, de nem érzi át az üzenetet, és egy művészi szerkesztésre jelen pillanatban legalábbis biztosan nem képes. A jövő sikeres alkotója viszont nem kell, hogy megijedjen, meg nem kell, hogy bojkottálja ezeket a megoldásokat, de abba a hibába se kellene, hogy beleessen, hogy naívan elhiszi a szoftvergyártók csillogó videóit,
és eléget ezreket a felhős kreditekre, mert lusta megtanulni a saját gépen futó ingyenes megoldásoknak a lehetőségeit. A jövő azért szerintem, aki érti, hogy az AI egy zseniális asszisztens, és elvégzi helyetted a favágó munkát, leveszi a válladról a technikai felesleget, hogy te azzal tudj foglalkozni, ami igazán számít, a tartalommal és az emberi üzenettel. Hogyha egyszemélyes alkotó vagy, akkor hagyd tegyek hozzá valamit. Egyszer megdolgozol ezért a rendszerért, felépíted, betanítod, és onnantól kezdve rengeteg időt megspórol neked. Egy csomó feladatot, amit eddig órákon keresztül csináltál, vagy ki kellett adnod, levesz a válladról. És ezen időt és pénzt spórolsz, hogy nem kell kiszervezned, szóval igen, nekem megérte ezzel foglalkozni. Szóval, ha bárki még mindig ugyanúgy vágja a videóit, mint mondjuk 2 évvel ezelőtt, akkor szerintem érdemes új alapokra helyezkedni. Hogy neked ne kelljen végigjárnod az összes tévutat, csináltam egy aktuális térképet, rajta vannak a videógyártás állomásai, mindegyiknél megmondom, hogy mit bíz nyugodtan a gépre, és mit csinálj inkább hibrid módon, vagy mit tarts a saját kezedben. Úgy gondolom, hogy ez a fajta gondolkodásmód az, ami majd túléli a különböző eszközöknek a változását. Kommenteld a videóhoz, hogy Vágási Feri, és elküldöm neked. Most te jössz, szerinted közeleg a videóvágó szakma vége, vagy ez csak egy óriási lufi, és az emberi szemléletet soha semmi sem fogja pótolni? Ha pedig kísérleteztél már hasonló automata vágással, vagy van olyan eszköz, ami neked bejött, vagy valami, ami nagyon elvérzett, akkor írd meg kommentben, és beszélgessünk róla.